Hello emberek, itt van velem Pro Gamer, azaz HD Steve. Csak ez van a szerveren. Igen, és ez egy szerver, ami jó, és az a neve, hogy Burdercraft, és egy szerver bemutatót fogok csinálni, amit ígértem, és Igen, még nincsen kész. úgyhogy még épül, és jó volna minél többen jönnétek, na akkor egy gyors bemutatás HD-te, meg ne bontsd a szervert. Jó, akkor. Nézzétek, mi van jobbé ezen a szerveren. Igen, stuff, én meg Semmi. én meg semmi. Még semmi, de hiányzik. Igen, na, hol vagy? TP. Jó, hogy az, vagy nem, ez de te vagy. Tulajdonképpen itt van a tulaj, akibe beletépézett pont egy ember. Itt a tulaj, itt. AFK-zik. Én most éppen azért megy kaját. Igen, na a szerver még, ahogy mondtuk, még épül, és Hallod? Itt van. Ők tiszteljétek, mert ő egy jó. igen. Tulajdonképpen az adminok, Most különben ölik egymást, mert nagyon. igen, segítőkészek, meg minden cucc. Na, van már fegyverbolt, oké. És van bolt is már, és tulajdonképpen a épületekről ennyit. Hát még az volna a lényeges, hogy megmutatom a telekrendszert. Na itt nem azt kell bírni, hogy telkek, hanem telek. Ez egy szervernek a egyedi cucca. Nem telkek, hanem telek csak. És Ez nem is annyira egyes. És az a lényeg, hogy itt van a teleknek a spanján, hogy lehet oda jutni a telekhez, hogy lehet megvenni. Azért néha előfordulnak ilyen kisebb bugok, úgyhogy azokat el kéne néznetek. Ez itt az én házam, de ez HD Studio van. De akkor is ez az én házam. Igen, ő hát hozzáadta. És nagyjából ennyi, úgyhogy minél többen jöttek, annál jobb, és ennyi. Jó kis adminok, jó kis staffok, csak én vagyok egyetlen staff. Igen, úgyhogy mindenki jó fej. Nyugodtan lehet kérdezni. Mondjuk nem én tőlem, hanem Jó, de légy speciális szerver. igen, IP ott lesz, a parancsok ott lesznek, a adminok neve is ott lesz, meg a főbb cuccosoknak a neve. Ami én vagyok, hogy cincok. Aha! Cincok megint dark. Igen, ő az egyik admin. Vagy tulaj. Tulaj. Ugye, admin. Ugye, tulaj segít, társadalom, ilyesmi. Ja. Ez 6 óra. Valamikor, hogyha nem fut a szerver, az így Azért van, mert elkonszolnak, vagy elmegy a netem. vagy nem ér rá. Az igényítés menünk a szerver. És Ja. elég gyenge. Amikor Ja, igen, és a lényeg az az, hogy a szerver azt hiszem 20 slotos. 20, igen, szerintem 20. Na, de bővítve lesz. Igen, de csak akkor, ha minél többen jöttök. Szóval légy. Igen, az fontos, úgyhogy akkor ennyi volna. Sziasztok!